különösen akkor fontos tényező ez, ha figyelembe veszünk egy eléggé negatív magyar adatot, mégpedig az, hogy Magyarországon a foglalkoztatás szintje az lényegesen alacsonyabb, mint az európai foglalkoztatás. Bármelyik európai országgal összehasonlítva Magyarországon ez alacsonyabb. Tehát sokkal kevesebben dolgoznak ma Magyarországon, mint amennyien dolgozhatnának. És nagyon úgy néz ki, különböző kutatások is ezt támasztják alá, hogy a foglalkoztatási szint növelése akkor lehetséges, a működőképes, versenyképes kis- és középvállalkozási szektor fejlődik Magyarországon. Nagyon látványosak ugyanazok a beruházások, amikor a zöldmezős beruházásként megérkezik egy nagy nemzetközi cég, és mondjuk egy adott térségben létrehoz 800, 1200, vagy akár 3000 munkahelyet, és ezek is nagyon fontosak a foglalkoztatásban, de igazán a biztos, hosszú távú tömeges foglalkoztatást a kis- és középvállalkozásoktól várjuk. Ezért is nagyon fontos az, amit itt az előttem szólók elmondtak a magyar kis- és középvállalkozások problémáiról. Mert miközben azt várjuk, hogy ez a szektor segít a foglalkoztatási gondokon, ami ugye nem csak egy statisztikai kérdés, hanem az emberek, a mi tagjaink, a munkavállalók megélhetését, boldogulását jelentik, egyáltalán az ország fejlődését jelentik, sok-sok közkiadás fedezetét jelenteni az a tömeg, amelyik megjelenhetne így a munkaerőpiacon. Tehát minden mellett aggodalommal figyeljük azokat az adatokat, amik ennek a szektornak itt-ott a fejlődő képtelenségéről szólnak. Tehát lehet, hogy távolinak tűnik, hogy szakszervezeti probléma-e, hogy van képes-e egy kisvállalkozás vagy nem. Képes-e innovációra vagy sem, de ez csak első ránézésre tűnik úgy, hogy ez messze van egy közvetlen érdekvédelmi szemponttól, hiszen nagyon jól tudjuk mindannyian, hogy ahhoz, hogy megfelelő jövedelemhez, biztos megélhetéshez és ebből következően nyugodt élethez jussanak a tagjaink, ahhoz versenyképes vállalkozások kellenek. A másik dolog, amit szakszervezeti szempontból is el kell mondanunk, és ma már itt többször szó esett arról, hogy a kis- és középvállalkozásoknál érdemes megnézni a vállalati, kisvállalati, középvállalati kultúrát. Ugyanis állunk ezzel. Magyarországon a kis- és középvállalkozások jelentős részben hazai magyar tulajdonban vannak. És nagyon jelentős részben olyan tulajdonosok és vezetők vannak ezekben a vállalkozásokban, akik a helyzetből és a történelmi helyzetből adódóan új sütetű vezetők és tulajdonosok. És a mi megítélésünk és tapasztalataink szerint nem nagyon rendelkeznek azzal a vállalati kultúrával, azzal a vezetési kultúrával, ami szükséges lenne ahhoz, hogy megfelelő viszonyok alakuljanak ki munkavállalók és tulajdonos, vezetés és munkavállalók között.